Sziasztok! A mai videóban a portugál útról lesz szó. Nekem egy kicsit különleges ez, mert én 2014-ben ugye a fél éves utam végén mentem Santiago-ból Lisszabon felé. Viszont ugye a legtöbben meg délről indulnak, meg úgyis van eredetileg jelezve. Úgyhogy a videót én azt szerint csinálom meg, mint a délről haladnék. Így szerintem mindenki számára érthető és világosabb lesz. Ez az út nem tartozik a hosszú vagy kihívás jelentő utak közé, ugyanis 616 km hosszú, és túl nagy szintkülönbség sincs benne. Sokan kevés idő miatt Portóból választják az indulást, ez kb. Fél táv, vagy talán egy picivel kevesebb is. Az időjárása jellemző, hogy piszkosul meleg. Akik délről, Lisszabonból indulnak, ezeket talán jobban érinti, ugyanis Dél-Portugália sokkal szárazabb és melegebb, mint észak. Aki Portóból indul, az valószínűleg ilyen Galíciához közeli időjárást fog tapasztalni. Nyáron ez még extrémebb, mert nagyon sok szakaszon tűzönapunk esélytelni. Épp ezért bakkancs vagy magas szárú lábbeli nem szükséges, szandál vagy egy kényelmes túracipő, esetleg futócipő teljesen ideális az útra. Induljunk is el, hát Lisszabonról pár szót mondanék. Lisszabon a Portugál legnagyobb városa és egyben fővárosa is. A időszámítás előtt 1200-ban is éltek itt emberek, szóval elég régi történelme van. Ibérek, földíciaiak, kelták, majd római birodalom része is volt, később még a mórok is éltek itt. 1200 körül első Alfonsz király városi címet adott Lisszabonnak, végül is 1255-ben fővárosi címet kapott a város. 1960 és 1280 között majdnem 800 ezeren éltek a városban. Furcsa módon a mostani 2000 utáni évektől fontosan foly a város, most már kb. Csak ilyen 500 ezer ember él ott. Ez egy remek hangulatú pezsgő nagyváros, egész éjjel megy ott az élet. Kifejezetten zarándokszállások nincsenek a városban, amit én találtam legolcsóbb szállás, az 18-20 euró körüli Young Hostel, tehát ilyen fiatalok számára tartott. A zarándok útlevet is elég nehéz beszerezni, két induló hely van konkrétan a városban, hát egyik helyen se sikerült, úgyhogy ezt javaslom, hogy mindenki előre tegye meg. A város nagyon nagy, a kifele vezető út több mint fél nap. Egy hosszú, egyenes úton kell végig haladni, igazi beton dzsungel, tehát sok szépséget nem nagyon lehet benne találni. Keresztül megyünk egy olimpiai városon is, az mondjuk érdekes látvány, de utána nagyon-nagyon hosszan ez a unalmasnak tűnő rész van. Utána végül kiérünk a városból, utána ilyen mezőgazdasági részek, kisebb hegyek, bekötő utakon keresztül jutunk el a következő célponthoz. Pár napos sétára innen ilyen végtelenek tűnő mezőgazdasági területek vannak, hatalmas paprika és paradicsom ültetvények. Hát nem egyszer az ebédemnek egy kis kiegészítőjét itt a földekről tudtam beszerezni. Aki Lisszabonban ül, az nem árt a tisztában azzal, hogy, mint meséltem korábban, nincsenek szállások. Ez egészen Portóig jellemző, tehát a déli részen. Itt esetek nagy részében tűzoltóállomáson, egy Bombeiros állomáson lehet megszállni, illetve Santa Casában ez egy ilyen idősek otthona. Hát több ízben ilyen helyen sikerült, amikor nem sátraztam. Úgyhogy alberéket ne is keressünk. Szállásoknak szerintem elég drágák, tehát ilyen 20-30-40 eurókért láttam. Úgyhogy nekem ez nem volt opció. Lehet ijesztően hangzik, hogy tűzoltóságon aludni, de a tűzoltóság és a zarándokok nagyon jó viszonyban vannak, tehát nagyon sokszor én sétáltam az út szélén, és a tűzoltók elmentek mellettem, és így messziről integettek. Szóval ez egy tök alap dolog, ez évek óta, sőt évtizedek óta így zajlott, úgyhogy ebben nyugodtan lehet oda menni. Simán csak oda megyünk, mondjuk, hogy zarándokok vagyunk egy éjszaka, és már meg is mutatjuk. Mivel a legtöbben Portóból indulnak, úgyhogy Lisszabon és Portó között nagyon-nagyon kevesen járják az utat, lehet az imént említett problémák vagy körülmények miatt, de ez jellemző, hogy a szállások nagy részében szinte egyedül aludtak. Az első nagyváros, amit érintünk, az Santarém. Ez egy domb-tetejre épült város, körben ellátni minden irányba, ilyen mezőgazdasági területek, hidak, messzeségben hegyek. Nagyon sok esetben kell aszfalton menni, nagyon sok esetben veszélyes aszfalton, ez annyit tesz, hogy az út célén konkrétan nincs is nekünk a gyalogos számára rész, hanem az útnak egy kis részén kell menni, nagyon sokszor kamionok súlnak el mellettünk. Nagyon sok zarándokkal találkoztam, beszélgettem, akik szintén tapasztalták, hogy nagyon sok a vadkutya. Ezek
általában ilyen falkába tömörödve járják ott a susnyást, a környéket, és nagyon sokszor betámadtak, igen, 4 esetben is így megtámadtak vadkutyák. Erre például nagyon jó eszközöm volt a kutyák elriasztására a túrobot, így kitartva el tudtam mégis őket ijeszteni. Úgyhogy ez egy létező probléma sajnos. Pár kisebb hegyen és a Mondego folyón átkelve elérjük a Portugália legnagyobb egyetemi városát, Coimbrát. Itt viszont érdemes szerintem egy körbenézni rendesen. Több napos séta után eljutunk Portóba. Ugye a zarándokok nagy része innen indul. Ez annyiból könnyebb, hogy egy nagyon könnyen megközelíthető város. Nagyon-nagyon szép is. És ugye innen az út kb. 230 km. Tehát akinek kevesebb ideje van sajnos munka miatt, az egy ilyen 2 hetet tud erre számolni, és ezért teljesen teljesíthető. Porto város történelmi útja a 4. századig nyúlik vissza. Ezek által ősi kelta romokat is találtak a város területén. Portugália megalakulása előtt a város neve Porto Scale volt. Mostanra 250 000 lakják, a Douro folyó 2 partján fekszik, egy hatalmas hidak kötik össze, sőt még vannak libegők is. Színes házak tarkítják a partot, rengeteg picike hajó halad el és vissza a folyón, szóval tényleg csodálatos. Ha máshol nem is, itt mindenképpen fontos, érdemes eltölteni egy-két napot városnézéssel, mert egy fantasztikus élményben lehet részünk. Mint mondtam, innen sokkal könnyebb az út, szállások vannak elég sűrűen, szerintem 10-15 km-enként. Ugye én 2014-ben voltam, most már 3 éve eltelt, szóval valószínűleg egyre több szállás van, úgyhogy talán esetleg még közelebb vannak egymáshoz. Pár éve népszerű út a Costa út, ami ugyanúgy Portóból indul, de ezt nem a eredeti utat követve, hanem a parton megy végig. Nagyon sokan hallottam, nagyon sokan mesélték, hogy ez egy nagyon-nagyon szép út, ugyanúgy ki van építve, úgyhogy nyugodtan el is lehet menni. A száraz vidék kezd átalakulni, ilyen galíciai közeli időjárásra, az aszfaltos út szépen lassan lecserélődik ilyen zöldes erdei útra. Érdemes megnézni Ponta de Limát, ami egy aranyos kisváros, nagyon sűrű volt kirakodóvása, épp akkor is, amikor ott voltam, úgyhogy itt is érdemes megszállni. Innen 40 km-re Valenciát elérve átkelünk egy hidon, és onnantól már Tui, illetve Spanyolország vár minket, tehát maga ez a két város között van a határ, egy hidon átkelve érhetjük el. Azt megjegyezném, hogy Portugáliában 1 órában kevesebb van, úgyhogy határt átlépve állítsuk át szépen az órát, mert később lehet helyebben ubancok. Galícia földön járva az utcsó 100 km vár minket, hát ez teljesen ilyen tipikus galíciai spanyolos út. Kiemelném talán Ponteverdát, ahol nagyon szép sétányok vannak, itt is érdemes megszállni, illetve Padront, ahol a híres padroni paprika származik, amely egy nagyon finom csemege. Több ízbe volt hozzá szerencsém, ha erre jártok, feltétlenül ki kell próbálni, mert nagyon jó követni az innen hivatalosan ezeket a visszaszámláló köveket. Ugye a franciszen ezek nem le vannak szedve, vagy nem nagyon látszanak, de itt szépen föl van újítva, legalábbis 3 éve föl van. Végül dél felől megközelítjük Santiagot, és egy hosszú főúton haladva elérjünk a katedrálist, ahol az utunk végéhez érünk. Remélem tetszett a videó. Találkozunk következő alkalommal, bármiféle komment észrevétel van, nyugodtan a komment szekcióba meg lehet hagyni. Köszönöm szépen a figyelmet, welcome on!